Star Portré. Mindjárt kezdünk. A forgatási helyszínt a Tropikárium rendezvényterem biztosította. www.tropikarium.hu. Együttműködő partnerünk a Klum Paprika Holland lakberendezési bolt ÉRT. Minden, amitől lakása otthonná válik. Együttműködő partnerünk a Hotel Orchidea Tengelic. www.hotelorchidea.hu. A műsor együttműködő partnere a Mopedautó Magyarország Kft. axam.mopedautohu.hu. Együttműködő partnerünk a Barió kerítésrendszer. Gondozásmentes fémkerítéselemek. www.bariokerítés.hu. A műsor korábbi adásait a starportré.hu oldalon is megnézheti. Minden héten ugyanekkor, ugyanitt Starportré. A műsorvezető Molnár Szabolcs. A műsor mai vendége Somorjai Ilona. Szia! Hello, sziasztok! Most egy kicsit megmutatunk téged a tévénézőknek. Nézik, hoho! És akkor biztos beugrik sok mindenkinek, hogy a Bestiák zenekarból. Hát igen, ha a Beat mondod, vagy a Miss Beat, akkor lehet, hogy jobban. Ilyen meglepő számomra is, hogy az úgy sokaknak mond valamit. Miss B. Igen. Házasság. Na, mehetünk egy picit ezen a vonalon tovább? Hogy akkor igazából, mert lehet, hogy a nézők nem tudják, hogy ceremónia, mesternő is vagy. Az esküvők úgy jöttek, hogy én, ahogy vége lett a Bestiáknak hivatalosan, én elkezdtem rengeteg rendezvényen, ezt 2002-t írunk, ugye az élő zenekarokkal énekelni, és ezekben a rendezvényekben beletartozott az esküvő is. És akkor még nem úgy, mint most, teljesen evidens volt, hogy egy esküvőn vagy egy rendezvényen élő zene van. Most is. Hát sok akkor még virágát. Hát igen, de mi nagyon reménykedünk, hogy ez javuló tendenciát fog mutatni, de most. Lemezlovasok most már pörgeti? Igen, most már nagyon divat a DJ-ség. Nincsen egyébként, nekem semmivel nincs semmi bajom, mert tudom, hogy teljesen felesleges küzdeni, tehát inkább elfogadni kell és haladni. Tehát tulajdonképp az volt, hogy én állandóan esküvőkön voltam, aztán jártam ugye sokat külföldre is, de nem úgy, hogy egész évben kint voltam, hanem hol itt, hol ott, és folyamatosan az évek alatt az esküvőkön voltam jelen, akkor még zenekarokkal, és akkor körülbelül most már negyedik éve, hogy hivatásosan kitaláltam ezt a ceremóniamesternő projektet, hogy, mert ugye a zenekarokból nézegettem, hát ugye eleinte a vőfélyeket, aztán olyan, hát jó indulattal 10 évvel ezelőtt jött az, hogy már egyre több ilyen, mi ez itt szervezkedik, rendezkedik, de nem vőfélynek hívják. És akkor így elkezdte felhívni a figyelmemet magára ez a szakma, figyelgettem, és egyszer csak megjött hozzá a kedvem. És aztán kreatív ember révén én ezt így kidolgoztam, van saját kis módszerem, amivel én igazából dolgozom a párokkal, hogy alakítjuk ki a forgatókönyvet, az egésznek a pörgését, hogy tényleg jók legyenek a programok. És hát ezáltal kerültem ugye rengeteg összeadásra, mert azért amikor énekesként voltam jelen, azért az összeadásokon maximum akkor voltam jelen, hogyha megkértek, hogy énekeljek valamit. Lehet, hogy rögtön az elején egy kis terápiát is javasolhatnál nekik, hogy majd hosszú távon legyen a kapcsolat. Veszélyes, de igen. Igen, mert lehet, hogy akkor rögtön az elején olyan dolgok kiderülhetnének. Amik... Hát volt már neked a telefonban egy szösszenetre mesélt, volt már, hogy én csak mondtam, amit mondtam, és meggondolták magukat. Pedig csak annyit mondtam, hogy ne hazudjanak maguknak, az a lényeg. Nem, mert hát, hogy bizonygatták, hogy ők rövid ideje vannak együtt, de hogy mennyi mindenen átmentek, és hogy szeretik egymást. És mondtam, hogy gyerekek, nem kell magyarázkodni, egy a lényeg, magatoknak ne hazudjatok. És állítólag itt én valamit elindítottam az éterben. Hát akkor annak úgy kellett lennie. Tehát nincs ezzel baj. Hát most visszaugrok a dalodhoz. Mondj igent a jóra. És van egyébként, azt mondod, te írtad a szöveget, jó kis szöveg. Köszönöm. Hát tényleg jó kis szöveg, mert lényegében most próbálom szó szerint felidézni, mondj igent a jóra. Mondod kérlek szó szerint, hogy... Hát a félelem csak téves dogma, ez egy kicsit ilyen túligényesre sikerül, de nem baj. Leteszem, ami nem enged élve élni. Hát igen, mondom, amennyire most ez így kiderült, bár lassan már, most már lehet, hogy nem, akik nem tudták, hogy mi a Bestiák, meg hogy én abban szerepeltem, lehet, hogy már azt hiszik, hogy valami spirituális gurú ül itt, és osztja az észt. És lehet, hogy tényleg.
Egyébként azt mondják, hogy van ilyen életfeladatom, és egyébként kezdem is érezni. Így kezdi el, hogy dalba öltözteti először is a guru, aztán majd jön már, és akkor majd biztos szugerál minket. Hát ezt az előadó művész, ott kezdődik, hogy a művészet, mint maga, az már ugye eleve egy, nem, de hogy eleve egy nyitottságot mutat. És egyébként egy jelen pillanatban retro előadóként járom a színpadokat, de abban a műsorban ezt nem tettem bele, mert nem értenék, hogy, hogy most hirtelen miért váltok át erre. Én azt gondolom, hogy ez egy ilyen lassú vízpartot mos, aztán jó, vagy most, vagy nem. Majd aztán feledem, leteszem, ami mérgezi boldog létem. Igen. Hát fiam, tudod, a magyarok az meg pláne balsors, akit régen tép, hozd rá vígesztendőt, tehát egy gyönyörű ez a himnusz, én nagyon szeretem, csak a magyar meg nagyon-nagyon hajlamos a panaszkodásra, a abszolút a hiánynak a kiemelésére, nem pedig annak az örömére, ami van. Nem is tudom. Most gondolkozom én is hangosan, van azért boldog asszony anyánk, és most emlegetted a himnuszt, van egy régebbi ilyen imádságos felfelé szólás is. És nem csak fájdalom van ebben, hanem inkább lehet, hogy egy fájást, ha megénekel az ember, akkor... Nem azt mondom, hogy teljesen negatív, csak szokták lehet, kiemelni ezt, hogy szeret a magyar ilyen balsors, akit régen tép feelingbe élni a mindennapjait, és ahelyett, hogy tenne, inkább panaszkodik. De persze ez nem mindenkire igaz, és szerintem már van egy nagyon vaskos réteg, aki elindult a változásnak a gyönyörűséges útján, tehát hogy ő tudatosan akkor is. És egyébként hozzáteszem, hogy mert nekem is vannak olyan óráim, napjaim, amikor kicsit így, de olyankor azt is tudom, és már az is fejlődés, hogy ezt most hagynom kell átnani magam, most egy kicsit depi vagyok, ahogy ezt divatos mondani, és akkor most ezt így hagyom, hogy most kicsit depressziós legyek idézőjelben, és akkor utána aztán megyek tovább, és akkor megint jól vagyok. De te csak kicsit. Hát csak kicsit, mert hát most nincs értelme. Tehát igazából. De van, aki nagyon, most csak azért mondom, mert te szerintem hosszú, tartós, rosszul létben lehet, hogy még soha nem is voltál. Nem. Azért mondom, hogy ez olyan jó ez neked. Hát igen, jó. Nem. De mást is szívesen kihúzok belőle, ha annyi nyitottsága van, hogy nem rögtön így csinál. De igen, most ez is lehetne egy kérdés, hogy hogyan lehet segíteni annak, aki nem kéri a segítséget, de látod, hogy aki nem kéri, annak nem kell. Nem lehet, meg nem is kell talán. A segítséget azt tényleg el kell kérni. Egyébként ez olyan érdekes, hogy mindig ilyen puzzle-ök még berakódnak a kis képbe, és pont ezt körülbelül másfél éve mondta egy kamerás ki az egyik esküvőn. És akkor így beütött, hogy Jézusom, mennyire igaza van, hogy úgy van kitalálva a rendszer, hogy a segítséget el kell tud kérni, és egy csomó olyan dolog van, amit nem tudsz egyedül megoldani. Hiába gondolod, hogy annyira okos vagy, nem tudod megoldani. Kell hozzá a másik embernek a segítsége. Milyen jó, hogy meg tudod hallani, hogyha bárhonnan egy ember valamit szól, azt mondod, egy kamera mögül szólt valaki. Vannak ilyen dolgok, amik így hirtelen így, lehet, hogy hallottad már máskor is, de akkor vagy rá, pont a legjobb helyen és legjobbkor. Hát azt mondtad, hogy feledem, leteszem, ami mérgezi boldog létem a szövegben. Miket tettél le, és mi az, ami mérgezi a boldog létünket ma? Hát valamilyen szinten mindenképp a múlt. Tehát, hogy a múlt az, ami nagyon-nagyon meg tudja mérgezni a jelent. Tehát, hogyha, és ugye erre nagyon hajlamosak nagyon sokan, hogy igazából hajlamosak a múltnak élni. Tehát azoknak, és főleg ugye a sérelmeknek, tehát azoknak a fájdalmaknak, amik érték őket, és akkor gyakorlatilag ezzel mérgezik a jelenjüket. Ami tulajdonképpen csak egy gondolatkör, ami tulajdonképpen amit az elme csak teremt. Az ego, azt szokták mondani? Lehet, hogy hát én egy hát tollés vagyok ebből szempontból. Igen, én nagyon... Spirituális tanító. Igen, hát tollének ezt a rendszerét én nagyon bírom, bár biztos, tudod, hogy... ismered, figyelted, meg tanulmányoztat én? Nagyon sokat segített nekem. Akkor tollés, vagy milyen jó vannak ilyen emberek, akkor ő is tollés, ő is, ott még két tollés. Igen, de mondom, én nem azt jelenti, hogy én más megközelítésre nem vagyok nyitott, tehát biztos, hogy az is, csak nekem, ahogy ő ezt az egészet megmagyarázza, azt, hogy ez hogy működik, az nekem nagyon bejött.
De akkor ez lehet, hogy valami olyasmi dolog, hogy az ego az, az amikor azonosítja magát az ember egy gondolattal. Így van. Igen. És abban benne marad. És... hát, vagy inkább ő úgy magyarázza, de hát erre egy műsoridő kevés lenne, hogy, hogy maga az ego az egy nagyon jó dolog, mert ugye annak köszönheted a kreativitásodat a minden, csak amikor az, amikor már az ego felül kerekedik az elméden, és azt gondolja magáról, hogy egy önálló lény, egyébként ez az a hang, amit egyébként mindenki hall belül. Tehát az emberek általában úgy működnek, beszélgetsz valakivel, felméred, már belül jön a hang, hogy ez gazdagabb nálam, jobb képűbb nálam. Jó, és akkor ugye ahhoz mérten beszélgetsz vele. Tehát, hogy kialakít rögtön, becímkéz, kialakít rögtön egy képet, és akkor úgy ahhoz mérten. És mi történik, ha ezt nem tesszük? Most itt ki lehet próbálni. Tehát, ha beengedjük a jót, tehát annyira, vagy beengedjük azt a... azt az energiát, ami csak is előre vihet. És szerintem alapvetően mindenkinek ez lenne a feladata. Hogy megtörténjen? Nem csak ez, hanem az, hogy szeretett lényként legyünk itt jelen a Földön. Most az villant be nekem, hogy az úton, ceremónia mesternő vagy most az út, a saját utadon, és aztán... is, igen. Is, és aztán lehet, hogy ez azért került bele az utadba, mert aztán egyszer csak majd a sok-sok esküvő után az egyik a tiéd lesz. Én azt hittem, máshova lyukadsz ki, nem de tudom, abszolút. Hova. Nyugodtan, egyébként oda is kilyukadhatunk. Az is lehet, de egyébként az, hogy nekem ez bekerült az életembe, az én hiszem, hogy nem volt véletlen, és nem is gondoltam volna, hogy mennyit fogok ettől kapni és fejlődni, de csak hogy már ne kapcsoljon el mindenki, és mondjuk valami bulvárosat, igen, múlt hét, nem tudom, hogy te tudsz erről, van rajtam egy ilyen gyűrű, pedig nem hordok amúgy gyűrűt, mert múlt héten a párom beütötte a fejét, és eljegyzett, úgyhogy... Én magától ütötte be, vagy esetleg... Nem, én semmiképp nem presszionálok ki erre senki, tehát abszolút nem vagyok ilyen se házasság, se eljegyzés parás. Úgyhogy semmi, nem, hát köztünk egyébként egy ilyen természetes beszélgetés volt már a bő egy év alatt, amióta együtt vagyunk, hogy ő majd azért szeretne elvenni, és akkor egyébként pont nyilatkoztam valahol, hogy olyan karácsony táján volt egy minimális hiányérzetem, hogy lehet, hogy ott a kis ajándékok között lesz és valami, de, semmi. De igen, ő ezt túl átlagosnak találta volna, legalábbis a mi életünk szempontjából, és akkor most így tényleg egy olyan eseményt választott, ahol álmomban nem gondoltam volna. Bár előtte 5 perccel lebukott, tehát hogy ott már annyi minden furcsa volt nekem, hogy ott rájöttem, hogy ez szerintem ez az lesz. Ez az. Igen. De milyen jó, hogy így mondod, hogy ez az, mert ez is tulajdonképpen nekem azt juttatja eszembe, hogy a te életedben ez egyszer lesz, hogy ez az, amikor megkéri a kezed. Igen, de most ezt nem lennék hiteles erre, azt mondanám, hogy igen, mert én egyszer már voltam férnél is. Igazi esküvőm ugyan nem volt, mert akkor abban a stádiumomban voltam, amikor nagyon meg akartam felelni édesapámnak, meg a világnak, és akkor hozzámentem egy fiúhoz, aki engem nagyon szeretett, és én is szerettem egyébként, de inkább szólt a világnak való megfelelésről, és ennek sajnos meg is lett az eredménye, tehát igazából ez a mind a ketten meg akartuk magunkat győzni arról, hogy mi együtt tudunk maradni, és azért összeházasodtunk, meg egy közös lakáshitelbe belevágtunk, úgyhogy igazából mi bementünk, kijöttünk egy viszonylag hétköznapi ruhába, és nem volt igazi lagzim, tehát hogy effektív erről még nem maradtam le. De voltam már egyszer férni. Na bum. És utólag egyébként a volt férjemet is máshogy értékelem, tehát egy nagyon értékes, nagyon, nagyon jó ember, volt, csak én abban a stádiumomban, akkor mi nem jókor találkoztunk össze. Úgyhogy ennyi. Van egy-két keresett szavad egyébként az összeházasulandókhoz? Én szerintem az egyik legfőbb recept, amit az előbb emlegettünk, hogy magunkat ne ámítsuk. Hát illetve ami még nagyon nehéz, hogy kimondod és megígéred, esküt teszel, hogy egy életen át csak ő. Azt gondolom, hogy az én koromban már ez lehet reális. Tehát, hogy egy 40
körüli korban már éltél annyit, hogy akkor esetleg azt mondhatod, hogy tényleg a maradék életemet hitelesen biztos, hogy veled szeretném. Ezen múlik? Gondolod meg? Nem, én nem azt mondtam, hogy ezen múlik, és mindjárt vissza is térek arra, hogy én nagyon ritkán látok olyat, hogy valaki 20 év körül ezt leteszi, és tényleg tartja is, és a legnagyobb szeretettel. Az hála a jó Istennek, szerintem az valami olyan magas rezgésű lény, aki a társával együtt, aki pont azért szállt alá, hogy példát mutasson a szeretetben. Tehát van ilyen szerencsés, csak nagyon kevés. Tehát, hogy inkább az a jellemző, hogy fiatalon megházasodnak, és valamilyen kényszer miatt sokszor együtt maradnak, de már igazából nem lennének együtt, csak vagy ilyen-olyan okok miatt feláldozzák magukat, vagy azt az életet, amit valójában élnének, de ez egy nehéz téma, mert Isten ments, hogy én bárkit tényleg megítéljek, de én úgy érzem, hogy szerintem házasodni ilyen 35 alatt nem kéne senkinek. Uh-huh. Tehát, hogy így az a kor, vagy mondjuk azt mondom, hogy 30 alatt, de tényleg inkább 35-40 között, mert 30-nál változik mindenki egy óriásit. Tehát ott nagyon sok embernél, mondjuk azt mondom, hogy 6 éve házasok, betöltik a 30-at, és valamiért jön egy ilyen változás, és ha ott nem tudnak egy irányba haladni, és ezt nem tudják jól kommunikálni egymás felé, akkor simán lehet, hogy szétmennek. Szakadás. Igen. Na igen, igen, de két ember, ha már egyszer szerette egymást, tehát mondjuk ha van egy olyan házasság, ami nem kényszerből köttetett, hanem tényleg szerették egymást, akkor az már létezett, gondolom én, tehát akkor, ha nehézség is van, nagyon nagy nehézség is, akkor ott elvileg azt valahogy lehet úgy megdolgozni azért, nem? Tudod, ez megint a nyitottság, tehát itt tényleg csak ezt lehet rá mondani, hogy aki akarja, hát, hogy változzon. Szakember kell hozzá, vagy nem tudom, vagy csak... Jó, de már ahhoz, hogy belásd, hogy ez valamitől nem működik, és ez is ez a hiba, és akár bennem is, nem csak a másikba, akkor az nyitottság van arra, hogy kérjen erre segítséget. Uh-huh. Akkor az már egy fél siker. Az még nem biztos attól, hogy sikerül. Na jó, de azért a nagy átlagban sajnos nem ezt látod, hanem azt látod, hogy szerette, és utána az átfordult gyűlöletbe. Tehát, hogy nemhogy abba fordul át, hogy szeretettel beszél róla, még akkor is, hogyha hát aztán az élete végén már szeretettel beszél róla, csak egy kis idő. De hát a nagy átlag az sajnos ez, holott valóban elméletileg egyszer szerették egymást, de hát itt jön be az, amit mondtam, hogyha magadat nem szereted, megtanultál-e szeretni, szerettek-e, tudsz-e szeretni, valóban tudsz-e szeretni. Tollét tudom megint mondani, tehát, és egyébként szerintem teljesen igaz, hogy jobb a megszokott félelemben lenni, mint egy teljesen ismeretlen újra nyitottnak lenni. Tehát inkább benne maradok abban, ami van, mert az biztos, és egy új megfogalmam nincs, hogy milyen... Tehát jobban fél attól, hogy változzon, mint hogy változtasson. Hát ez rád nem igaz, mert te állandó új helyzetek, direkt azt keresed ceremónia mesternőként is, hogy micsoda váratlan új helyzet, gyere váratlan helyzet. Hát nem, ez nem tudatos, csak ezt mondom, hogy pont mondom, egy cikknek a végén így lett összefoglalva, hogy mit kívánok 2018-ra az olvasóknak, és hogy mondom, ha már ennyit beszéltünk ezekről a dolgokról, és ez most itt is igaz, hogy legyünk a lehető legnyitottabbak a változásra. És persze a nemet is meg kell tanulni mondani, mert ugye én is nagyon sokszor nehezen mondok nemet valamire, de hogy annál még nagyobb hiba állt átlagban, hogy nem vagyunk nyitottak dolgokra, tehát mondjuk megítélünk egy valamit, hogy mondjuk valakit tegyük fel, elveszíti a munkáját, és mondjuk egy bizonyos téren dolgozott. Mondjuk ezért jó példa, ne is menjünk messzire, ez amit én csináltam, hogy ez egy rokon szakma, de azt mondtam, hogy ha most én 7 év hajózás, meg ennyi éneklistán hazajövök, és senkit nem érdekel, hogy én énekelek, mindegy, hát akkor csináljunk valamit, csak valami legyen. És akkor
Lett. Mivel ezt már így elkezdtem csinálni Szörmentén, akkor mondom, jöttek, ott csináljuk ezt, és ott is énekelhetek, ott is értékelik, ott legalább tényleg közvetlen ott vannak az emberek. Más meg azt mondta volna rá, hogy hát én énekesnő vagyok, hát nem fogok én nekiállni ott bohóckodni, vagy akármi. Tehát... Te pedig mesterfokon űzöd ezt. Ja, hát előtte... a neve. Ja, benne van ez a nevében tényleg is, hogy ceremónia mester, de tényleg úgy csinálod, tehát amit csak tudsz, mindent beleadsz. Ez így van, de mondom ezt, ezzel én nem vagyok egyedül, tehát ez bárki megteheti, aki szeretné. Tehát én a szertartásvezetést is elvégeztem, mert azért, mert ez is érdekel, meg a lakberendezést is, meg sohorhatnánk még egy pár szomát. Jó, hát örülök, hogy összeültünk és gondolkoztunk. Jó volt? Jó volt, hát jó. Csak most tényleg úgy érzem magam, mint a valami spirituális előadó lennék. De nem baj. Hát, ez is én vagyok. Somorjai Ilona. Miss B, tudjátok, aki énekelt onnan a Bestiákba, és elvileg tud énekelni valamennyire. És jó mély hangon is egyébként. Igazán, de a beszédhangod az, ami igazán mély, vagy pedig az énekhangból nem, hát az is énekhangon. Tudsz mélyedni. Én egy mezzoszoprán vagyok amúgy, ami azért egy nagyon hálás történet, mert a mezzoszopránnak mindig van mélye is, tehát nagyon szépen szólnak a mélyei, meg egyedien. Viszont tök magasan is tudok énekelni. Annyi, hogy a magas tartományokban elveszíti a jellegét a hangom, tehát ott hasonló lesz, mint szinte bárki másnak. Tehát, hogy ott nem tudom ezt a... Tehát mondjuk egy CD-ig még ilyesmi, hogy rajta van a saját hangszínem, de utána meg már csak egy magas hang. Jó, hát attól még szól, de... És ezért is például, amikor a dal a Závodi Marci írta nekem, és akkor pont mikor úgy érezte, hogy most már rajta van a feelingen, akkor kérdezte is, hogy körülbelül milyen hang nem legyen, mert és akkor mindenképp megegyeztünk, hogy olyan hang nem legyen, ami ahol azért a mélyeim szépen kijönnek, meg a középlágém, mert nekem az az, ami egyedi, amit száz közül is felismersz, hogy azt én énekelem. Persze, mondtam neki, azért legyen benne olyan is, ha jó magasra fölmegyünk, hogy azért, hogy azért ott a... Jó, de a magas hangokkal meg nagyon jól lehet kifejezni az érzelmeket, ugye, meg tehát az olyan hatással tud lenni az emberre, hogy jön a csúcson az, hogy akkor az olyan, akkor az hogy mindenki megkapaszkodik, hogy ez de jó volt. Köszönöm. Köszönöm én is, sziasztok! Találkozzunk legközelebb is. Minden héten ugyanekkor, ugyanitt Star Portré. A forgatási helyszínt a Tropikárium rendezvényterem biztosította. www.tropikarium.hu Együttműködő partnerünk a Klum Paprika Holland lakberendezési bolt ÉRT. Minden, amit a lakása otthonná válik. Együttműködő partnerünk a Hotel Orchidea Tengeritz. www.hotelorchidea.hu A műsor együttműködő partnere a Moped Autó Magyarország Kft. aixam.mopedautohu.hu Együttműködő partnerünk a Vario kerítésrendszer. Gondozásmentes fémkerítéselemek. www.varjókerítés.hu A műsor korábbi adásait a starportré.hu oldalon is megnézheti. Minden héten ugyanekkor, ugyanitt Star Portré. A műsorvezető Molnár Szabolcs.